véletlenül kerültem ide, mivel én se pedagógus, se pszichológus nem vagyok. Egyfajta kívülállóként kerültem ide, nagy érdeklődéssel, én soha nem voltam még Encounter csoportban, semmi hasonlón nem vettem még részt. Véletlenül keveredtem ebbe a dologba, és nagyon sok kételj volt bennem, amikor ide érkeztem, hogy ez működik. Ebből több mai napig él bennem. De azt mondom, hogy nagyon élveztem azt, amit itt töltettem meg. Hazamész és megkérdezik, hogy mi volt a lényege ennek a találkozónak, mit mesélsz? Azt fogom mondani, hogy nem fogom tudni elmondani, mert olyan absztrakt dolgokat csináltunk itt, és sokszor olyan abszurd dolgokat, amit ha valakinek elmesélek, akkor nem vagyok abban biztos, hogy ő nem úgy élnie meg, hogy valamiféle bolondokházából szabadultam vissza. Inkább azt fogom tudni elmondani neki, hogy mik azok az érzetek, milyen érzéseket viszek haza, hogy hogyan tudtam más embereket nem a hagyományos értékeken és a hagyományos módokon keresztül megismerni. Nagyon sok bátorság kell, úgy gondolom, ahhoz, hogy merjük megélni ezeket a dolgokat, és nem csak kívülről szemlélni. És ez bennem végig egy kételj volt, hogy én meg akarom-e és meg tudom-e a dolgokat élni a maguk valójában. Úgy érzem magam, hogy ez a konferencia ez attól komoly, hogy a szívünket, lelkünket beleadjuk, de azt remélem, hogy ez nem egy olyan komoly konferencia volt, amire hivatkoztál. Nagyon jól érzem magam, fantasztikusan érzem magam. Én azt gondolom, hogy a lényeden keresztül és egyéb tapasztalataim keresztül is kapcsolatban voltam azzal, amit a ti pszichológusok személyközpontú megközelítésnek neveztek. Voltak bizonyos fajta személyes tapasztalásaim ezzel kapcsolatban, de így csoportban megtapasztalni azt a varázslatot, hogy eljövünk egy helyre, hogy fárasztjuk magunkat, hogy küszködünk azzal, hogy őszinték vagyunk-e, küszködünk azzal, hogy kik vagyunk, küszködünk és végül is ez elvezethet, és most el is vezetett egy katartikus élményhez, ez számomra közelít a